Csúri Sándor, menekülés a magányból. Házakat emelt körém a sötétség, és a házakban nem lakik senki. Fákat ültet körém a képzelődés, és a fáknak nem támaszkodik senki. Gyerekkoromból egy fekete kutya szaglázgat erre, Habos a szája széle, fölnéz az égre, és üres az ég, akár egy kinyalt kutyatányért. Nevetnem kell ezen a buta magányon, mint egy kitalált állatfajon. Nem ezért születtem én a világra, nevetnem kell hát magamon. Egyetlen titkom van csak, szeretek élni. Nem takargathatom tovább, mert elmúlik az élet. A képzelt fák közé tévedjen be a nap éles fejszével és sikoltó körfűrészsel. Szükségem van az ifjúságra, mint útlevére az utazónak. Szükségem van a kezetekre, hogy minden magányt leromboljak. A szátokra, hogy a megromlott igazságokat parba köpjem. Elvész a föld, ha nem élhetek boldogítóan, svakmerően. Utak röppennek el szemem előtt, mint éjjel, fénycsóvás bogárkák. El kell indulni minden útra, az embert minden úton várják, nincs halálos érve maradásra, csak a találkozásra, és a kalandra. Jegenyék, zöld, zöld szökőkútjaim, záporozzatok tavaszt a magasba.